Nagyon szép délutánt kívánok mindannyiunknak, mindannyiótoknak. Mi pedig nagyon nagy szeretettel jöttünk. Hát az a helyzet, hogy ahogy megláttam itt a tűző napon a székeket, egyrészt egy csodálatos környezetben vagytok, amit egy picit most irigylek, abból a szempontból, hogy valahogy mindig úgy jön ki, hogy kitör a jó idő, és akkor most éppen Pesten az Erkel Színházban próbálunk hétvégi Viveracue Q-musical előadásra, amiért nagyon hálás vagyok és nagyon szeretem, csak azért amikor így látok ilyen környezetet, akkor így rájövök, hogy egyébként milyen csodálatos a természet meg a levegőn való létezés. Nagyon köszönjük, hogy meghívást kaptunk önökhöz, hozzátok. Az őszi-téli szezonban van egy csodálatos klub Budapesten, aminek az a neve, hogy Orfeum, és szerintem egyáltalán nem túlzás, hogyha azt állíthatom nektek, hogy ezen a helyen nőttem egy kicsit fel zeneileg és előadóként mindenképp. És ebben a klubban már egy pár éve, pár szezon óta megy egy olyan program, egy olyan műsor, ami koncertműsorunk, aminek az a neve, hogy Diva. És ezen a koncerten az én ikonjaimtól, kedvenc énekesnőimtől válogatok, úgyhogy arra gondoltam, hogy a mai délutánon így az ebédhez, meg a finom fagyikhoz láttam, az is van, ami szemszájnak ingere, de jó, itt láttam nálatok, amikor hoztátok itt oldalt. Egy pár nyálcsipre tanatadatlanul ki is csúszott itt a számon. Szóval, hogy mi azért jöttünk Kardos Norbi barátommal, aki egy fantasztikus zongorista, zeneszerző és egy csodálatos ember, az én egyik legjobb barátom. Úgyhogy mi így vagyunk sok éve, elhoztunk pár muzsikát, szerintem lesz, amit ismertek. Hogyha van kedvetek ide az árnyékba, bárkinek egy picit, ott is láttam, hogy árnyék van, közeledni, akkor én attól nagyon boldog leszek, hogy egy picit jobban ismerkedjünk, de ha nem, akkor lehet, hogy én fogok majd innen elindulni.
Köszönök bármilyen nemű figyelmet. Hát tudom, hogy nem egy koncert hangulat. De csak már jól érzek innen, és ne haragudjon, hogy megkérdeztem. A folytatásban nagyon sok minden jó dolgot hozott nekem az elmúlt év. Többek között, hogy egy nagyon különleges produkcióval állhattam színpadon, 80 tagú szimfonikus zenekarral, a Pannon Filharmonikusokkal. Egy csodálatos, izgalmas zenei koncertet adtunk Pécsett és Budapesten a Művészetek Palotájában. És ezen a koncerten egy pár dal elejéig tiszteltünk Tina Turner előtt, úgyhogy... I'm not afraid to die.
a megfilmesített változatához íródott. Az eredeti előadója a tavalyi évben nyomott egy elképesztő világkörüli turnét, ő a Beyoncé. Szerintem korunknak az egyik legsokoldalúbb és legszínesebb elképesztő erővel rendelkező énekesnője. És ez a dal szerintem úgy sok mindenkit elgondolkodtathatott minden irányban. Engem leginkább, hogy mi is az a saját hang, az a saját mondani való, ami miatt borzasztóan szeretek nem csak zenélni, színpadon állni, hanem emberekhez kapcsolódni. És akárhányszor, akármilyen koncert helyzetben vagy színházi előadáson tudunk találkozni, nekem nagyon fontos, hogy el tudjatok vinni magatokkal belőlem egy olyan, akár egészen picit darabot, ami, ha nem is ismerjük egymást emberileg, de talán, hogy valami elraktározódik, ami jó érzéssel fog majd eltölteni titeket. Úgyhogy nekem valami ilyesmit hozott a következő nóta. Édesanyám a szíve alatt hordott, amikor megnézte a Flashdance című filmet, úgyhogy az összes dal és maga a film is az nekem a szívemnek egy nagyon nagy részét elfoglalja. Úgyhogy akkor jöjjön most az a bizonyos, de koreográfiát azt kérem, hogy nézzétek el, azt nem vállalom még. Thank you.
Igen. Lehet, hogy árnyékos, mert ez tudomány számomra, hogy ezt a bizonyos dalt ezt mindig elhozom magammal. Úgyhogy ha van kedvetek, akkor énekeljünk egy picit együtt, jó? Magunkban csak. Én is azt csinálom, 25 éve. Magamban éneklek. Néha hallják a többen. Hajnali ég, csak az éjjel múlt el. Házak fölött, hajnali ég, csak az éjjel múlt el. Egy kocót valak a combon át, nem készed el, de a bának vége. Már nincs több remény a kompon, itt volt a tombola. És nyertünk. Yeah.
Tina Turner még! Választottam Donna Summer picit megidézve, jó? Kis diszkós. Ezt is felvesszük? Oh,
messze ülnek, uraim. Én tudom és hiszem, hogy nagyon nagy hangjuk van. Megpróbálnánk ide valahogy irányítani hozzá. Na majd a dal alatt. Jó. Srácnak is egy hatalmas tapsot. Nagyon szépen köszönjük a meghívást. Köszönjük, hogy ezen a kis találkozós, nagyon szép, viharmentes, esőmentes, de tényleg ehhez már nagy szerencse kell, én azt gondolom. Viszontlátásra, sziasztok!